Átjáróház Podcast. Témák, melyek mindenkihez szólnak. Sziasztok, köszöntök mindenkit az Átjáróház Podcast újabb adásában. Mai vendégeink Csernai Panna és Győri Viktor, és a társműsorvezetőm pedig Milojkovics Dusan. Sziasztok, üdvözöllek a műsorban benneteket. Köszönjük a részvételt. Hello, sziasztok! Így előjáróban nem mutattam be senkit, illetve nem is konferáltam fel, úgyhogy én ezt a lehetőséget most meghagynám mindenkinek, hogy meséljetek egy kicsit magatokról. Természetesen hölgyek az elsőbség, Panni. Csernai Panna vagyok, 23 éves leszek nem sokára. Végzős vagyok az egyetemen, kommunikátor szakon. Mellette most elkezdtem gyakornokoskodni a Pannon Televízió és Rádiónál, nagyon élvezem. Korábban foglalkoztam színjátszással, szavalás, éneklés, úgyhogy így ez vagyok én. Röviden, nagyon röviden. Jó, és akkor most Viktor? Hili-hali, Viktor vagyok, amit kell tudni rólam, egyébként 27 éves vagyok, én is végzős vagyok, már egy pár éve az MTTK-n, egyébként óvodapedagógiai szakon, emellett jelenleg egy speckó iskolában dolgozom, mint személyi kísérő egy autista gyerek mellett. Amit kell tudni, illetve amire én büszke vagyok, az pedig, hogy 2015 óta foglalkozok önkéntességgel, illetve az ifjúsággal. Hát úgy adta az élet, hogy ez idén befejeződött, és új kalandokra kell tennem szert. És örülök, hogy itt vagyok. Köszönöm a meghívást. Mi is örülünk, hogy itt vagytok. A mai témánk az pedig nem más, mint a filmek és a sorozatok, illetve a színészet és a színjátszás. Hogy álltok így a filmekkel, színészettel, sorozatokkal, színjátszással? Ugye Panni, te színjátszó voltál, vagy hogy? Én még igazából színjátszónak mondanám magamat, pedig ebben az évben most nem vállaltam, mert ugye én azt kell tudni rólam, hogy kupuszinai vagyok, és hát Kupuszinán nagy hagyománya van a színjátszásnak. Már több mint 100 éves hagyománya van, és azt kell tudni így erről, hogy minden évben készítünk így a faluban egy előadást, és én ennek már 8 év egyébként a tagja vagyok ennek a társulatnak. Idén viszont így a suli és a különböző tevékenységek miatt most idén nem tudtam elvállalni az előadásban a szereplést, de nagyon közel áll hozzám egyébként a színjátszás, voltak színész ambícióim is, de hát most ezt egy kicsit így elengedtem, úgyhogy mondhatom, hogy közel áll hozzám. És még így film vagy sorozat? Inkább a sorozatokat szeretem. És te, Viktor? Hát én, hogyha a színjátszásról kellene beszélni, akkor én annyit mondok, hogy én szeretek színjátszani. Eljátszom szívesen a fát, a füvet, meg az ilyen dolgokat, de egyébként nagyobb ambícióim nincsenek. Én inkább maradok a film, illetve a sorozat világában. Én nem alszom úgy el, hogy ne nézek valamit. Tehát mindig kell, hogy menjen valami. Bár csak annyira, hogy valamilyen hangok halljanak. Jó, de akkor inkább filmet szoktál, vagy inkább sorozatot? Hát ez olyan... Mit szeretsz jobban? Inkább minisorozatra mondanám azt. Én minisorozatot szeretek nézni. Nem szeretem azt, hogyha 10 évadon keresztül kell követni azt, hogy most kinek a férje, illetve ilyen szappanopérák. Nem, én szeretem, hogyha valami el van kezdve, van egy kis bonyodalomat az egész történetben, illetve van egy lezárás. Egyébként én régebben, még egy jó 10 éve, lehet, hogy kicsit kevesebb, pont egy ilyen 10 évados sorozatot néztem, az pedig a Vámpírnak. Jézus! Azt láttam én is! Vámpírnaplót, és nekem a hajén nem hitték el, hogy ezt 2 hét alatt letoltam. De, hogy mondjam, az első 3 évadban még voltam elégedve, mert ugye van a főszereplő benne, a Damon. Igen. Az nagyon érdekes volt, tudjátok, ilyen kis ilyen utálatos, rossz indulat, hát igaz, a vámpír volt. Igen. És utána kezdett szerelmes a Sigma lenni. férfi. Így van, szerelmes kezdett már lenni, és akkor inkább ilyen érzelmes bácsapott az egész sorozat. Utána megbántam, hogy igazából megnéztem, de már elkezdtem, akkor mit csinálják mást. Jó volt, csak mondom 10 évad, és egy évad 24 részből áll. Jézus már. Igen. Egy rész, úgyhogy nagyobb. És egyébként ennek a sorozatnak van még egy testvérsorozata, az az Originals. Igen, tudom. És az is nagyon jó, az pedig az ősvámpírokról szól. Igen. És én Azt is láttam. és azt is néztem, és nagyon, nekem az mondjuk sokkal jobban tetszett, mint a Vámpírnapló. Bár én úgy látom, hogy ezt a két sorozatnak, hát mind a kettő, elrontották a végét mind a két sorozatnak. Hát jó, az már volt, de egyébként gondoltok arról, hogy mondjuk itt vagyunk a Vámpírnaprónál, hogy akkor az lehetett volna érdekesebb, úgy értem, hogy
kicsit sötétebb, komorabb, tehát az inkább ilyen tínédzsereknek szólt az egész. Szerintem elbírták volna tolni kicsit azért vadabb irányba is. Én ezt a vámpírnaplókat igazából úgy nevezném el, hogy ez olyan sorozat volt az akkori tiniknek, ugye mi sem vagyunk éppen most 13-4 éves, de olyannak tartod magad? Mint amikor elmentél nagymamádhoz, és ment a tévé, és ment a, nem tudom én, a spanyol vagy az olasz szappanoperás sorozat. Ja, hát a barátok közt. Hát a barátok közt. Tulajdonképpen azt néztem. Igen. Amerikai változatban. Ja, hát. Egyébként én nem néztem a vámpírnaplókat, tehát nem tudok hozzászólni, De amúgy még így a vámpírnaplókhoz csatolandó szerintem mindenképp meg kell említeni, hogy annak van még egy spin-offja. Igen. Amiben... A Legacies, vagy nem tudom. Igen, ami a Klausnak a lányáról szól, és akkor ő ilyen boszorkány, vámpír, hibrid, minden egyben, tehát ő a centrum, vagy nem. Ezekben már nem ment tudod. Igen, ez már ilyen nagyon elvitt vonal, meg amúgy én ezt a sorozatot egy darabig követtem, és aztán már ilyen nagyon volt benne minden ilyen fantomtól kezdve, szellemekig mindenbe átvitték az egész sorozatot, és én nekem olyan, nem tudom, olyan, tehát maradnék enni a vámpír, vérfarkas, boszorkány vonalnál, de ők már ezt átvitték, ilyen múmia volt benne, hogyha jól emlékszek meg ilyen. Igen, de pont az volt, hogy mindegyik részben egy szörnyet kellett leküzdeni, hogy ott az volt, hogy az iskolában mindegyik részben valami új szörny jött, és azzal kellett megküzdeni, vagy valami ilyesmi volt, nem tudom, régen láttam már azt. Jó, de egyébként nézte valaki régen a Dr. House-t? Hát így tévében ment is, akkor néha ránéztem, de nem mondhatnám. Úgy nekem igazából az a kedvencem. Én bevallom, hogy azt sem néztem, hiszen még 2 vizsgám hiányzik, és az egyik a biológia. Akkor úgy érzem, hogy ideje elkezdeni. Lehet. Hát, ha segít a biológia vizsgát. Jó, és egyébként filmekben valami kedvenc van? Ó, hát a filmekben van kedvenc, én nagy Gyűrűk Ura rajongó vagyok egyébként. Jó, belemegyünk. Pontosan. Most aktuális, mert most jön ki júliusban vagy júniusban, nem vagyok benne biztos, hát augusztusban is? Augusztusban szerintem. A sorozat és vissza a sorozatokhoz, érted? Nem. De. Idén fog kijönni, nem, hanem a sorozat fog idén kijönni. 26-ban fog kijönni a film. Igen. Így van. De most jön a sorozat, mondom épp az aktuális. Azért mondom, hogy visszakanyarodtunk a sorozatokhoz, most megint. Annyit szeretnék mondani a sorozatáról, hogy szerintem kicsit rossz, túlságosan beleviszik a politikát, és nem ez kéne, hogy legyen a fókusza egy sorozatnak vagy egy filmnek, de egyébként a látványvilága az eszméletlen. Várj, de belevisznek Ja, hogy érted azt, hogy beleviszik a politikát? Hát úgy, hogy például egy tünde ne legyen már fekete vagy néger. Tehát, hogy értitek? Ja, hát ezek a woke elvek, hát jó. Igen. LMBTQ most mindenek felett is. Így van, tehát a tünde is néger, meg a törpe is néger, úgyhogy ennek van az jelentősége nagyon. De tényleg. Hát a kis hablányban is ez volt. Igen, abból is Már amúgy egy ilyen nagy botrány lett. Ez nyilván elő. Tehát most tudom, hogy az volt egy ilyen nagy polgárpukkasztó. Ja, hát meg most van egy új sztori, hogy a Rómeó és Júlia. Igen, ott is, a Júlia. Így van, igen, így van. Tényleg? Ha persze, hogy a Júlia néger. Jézus már. Színesbőrű. Színesbőrű, így van, de ezzel sincs Vagy afroamerikai. Így van, de ezzel sincs egyébként probléma, csak nagyon az orrunk. Nincsen egyáltalán, csak nagyon az orrunkkal akarják ezt nyomni, és akkor eltúlozzák most, érted? Annyi változata volt, és annyiszor megcsinálták már a Rómeó és Júlia változatot, és mindenhol fehér emberek voltak, most még kell pont egy néget berakni. Annyira átlátsz, hogy az egész, hogy ez amúgy nem igaz. Erőltetett, még én szerintem az, hogy is mondjam, hogy az emberek óra alá akarnak valamit tolni, akkor csak ellenszemet fog az egész kiváltani. Szerintem pont ezért nem, úgyhogy nyilván nem fogom megnézni, tehát olyan filmet többet nem nézek, amiben négerek vannak, úgyhogy nem hülyéskedek egyébként nyilván. Jó. Akkor szerintem térjünk át így egy kicsikét így a színészi játékra is. Panni, szerinted te mint színjátszó mennyire nehéz átszellemülni mondjuk egy darab kedvéé, vagy egy jelenet kedvéé? Most nyilván tekintsünk el attól, hogy most ilyen fűt vagy fát játszol, tehát ilyen... Na, azért na. Nem úgy értem, hogy ilyen díszlet, vagy ilyen biga díszlet, vagy mint ahogy a Viktor mondta, hanem tényleg valami jelentőségteljesebb szerepet alakítasz.
Hát nyilván az ember szokott kapni olyan szerepeket, ami abszolút nem ő rá, az ő személyiségére passzol. Hát mivel én nem vagyok profi színész, ezért nem tudok most profi színet, nem egyáltalán amatőr színésznő vagyok, de hát elmondhatom, hogy az én tapasztalataim milyenek. Szerintem fontos az, hogy teljesen bele tudjuk élni magunkat a szerepben, meg mondjuk, hogyha egy kicsit utána is nézzünk, hogyha mondjuk egy híresebb előadást játszunk, hogy pontosan az a karakter milyen volt, vagy akár filmekbe, könyvekbe utána nézzünk, viszont akkor nem szabad beleesni abba a hibába, hogy leutánzom azt a másik színésznőt, hogy ő hogy játsza. Mert az szerintem nem jó, hanem ahogy te saját és te magadéval kell tenni a szerepet? Igen, hogy az te vagy, de viszont nem. Vagy, ezt nem tudom elmagyarázni, de hogy értitek, hogy miről szeretnék beszélni körülbelül? Igen, hogy te azt a szerepet tulajdonképpen átveszed, és még hozzáteszed saját önmagadat is, úgy gondolom. Igen, de nem feltétlenül kell önmagamat teljesen hozzátenni. Tehát, hogy inkább át kell szellemülnöd arra a karakterre. Nyilván erre vannak gyakorlatok, amit mondjuk az akadémián tanítanak, és hogy ezt hogy lehet jól csinálni, de én egyébként így a saját praktikám az, hogy olyankor így megpróbálom teljesen kizárni saját magamat, és csak is arra a szerepre fókuszálni. Szóval, hogyha most például előadás közben vagyunk, és úristen viszket például az orrom. Tehát, hogy akkor azt úgy viszem bele, mint az a karakter, nem mint a Csernai Panna, aki mondjuk így megakarom az orrom, hanem akkor azt is beleviszem. Jó, de akkor igazából te minden színész, tehát igazából egy valódi színésznek el kell tudni játszani minden szerepet? Tehát, vagy inkább azt mondom, hogy el tud játszani minden szerepet? Hát ez nehéz kérdés, mert most el tud játszani. Az egy dolog, hogy milyen lesz a végkimenetele. Tehát, hogy én úgy gondolom, hogy vannak karakterek. Tehát vannak nem tudom, a naívák, akik nyilván ezt a hőszerelmest fogják eljátszani, vannak a komikusok, akiknek nem mész adni mondjuk egy bombiván szerepet, mert nem passzol a karakterére. Ja. És szerintem vannak karakterek, és mondjuk ha megnézzük például az akadémiai felvételét, tehát ott is mondjuk, amikor válogatnak, hogy kit fognak felvenni, ott egyébként így a rendezőknek, meg a tanároknak van elképzelésük, hogy én igazából ezt a pletykát hallottam, hogy van elképzelésük, hogy körülbelül milyen karaktereket szeretnének felvenni. Hogy abból mit lehet kihozni? Hát nyilván olyan jobb lesz, az amúgy én ezzel mondjuk egyezek, mondjuk egy hollywoodi színésznek már nyilván megteheti azt, hogy ő fog válogatni. Persze, hát a szerepek között, illetve nyilván, hogyha egy rendezőnek van érzék az egészet, már pedig, hogy nyilván van, akkor nyilván, hogy azt a karaktert, amelyiket elképzelt a filmben, egy ahhoz illő tehát ugye színész fog keresni, de én szerintem is úgy vagyok vele, hogy egy színésznek el kell tudnia játszani minden szerepet, mondjuk rá egy Al Pacino. Nyilván, hogy megvan az, hogy milyen szerepkörben ugye a keresztapád. Így van. Tehát ugye most a keresztapád játszik a 70-es években, és mindenki úgy tudja elképzelni, de szerintem bármit el tud játszani. És egyébként voltak filmek, amik el tud bármit játszani. Ő velem mondjuk el tudja hitetni azt, hogy egy 2 méteres izombasszus. Még akkor is, hogy tört 160 cm-es gácsok. Jó, nyilván vannak azok a színészek, akik hatalmas színészek, és nagyon-nagyon-nagyon jók, és tényleg mondjuk egy Robert De Niro is szerintem mindent el tud játszani, vagy egy Meryl Streep, tehát a Meryl Streep nekem egyébként egy kedvenc amerikai színész. Vagy csak egy Marlon Brando. Most már nyilván nem él, de... Igen, de hogy ezek tényleg olyan csodák, hogy nekik... Szerintem nem jelent. Az, hogy nézőként ez hogy öl, hogy ilyenben is látom őt, az már mindjárt egy pozitív dolog, hogy ez tényleg milyen jó színész, hogy még ezt is el tudja játszani. Így van, és egyébként szerinted egy könnyebb mondjuk rá színházban játszani, mint mondjuk rá filmben? Egyszerűbb lehet, az nem tudjuk elképzelni. Nyilván mindegyiknek megvan ugye a sajátossága, de hogy... Figyelj, szerintem egyébként mindegyik filmszereplő valamilyen szinten színészként kezdte el a karrierjáját, úgymond. Színházi színészként, igen. Ottan jött bele igazából abba, hogy ott szerette meg ezt az egész ipart, ugye. Visszatérve reflektálni szeretnék arra, hogy mindent el kellene tudnia játszani az adott színésznek. Szerintem igen, viszont azok a filmek, amelyek úgymond a saját önarcképedre, illetve önkifejezésedre vannak, ott látszik igazából, ott jutsz igazából kifejezés a legjobban. Tehát, hogy például te egy komoly ember vagy, mint például az Al Pacino, ugye, és áttörte a jeget például a keresztapával, utána mindig olyan filmeket adtak neki, hogy na,
fiam, te meg tudod játszani azt, önmagadat adod, sőt még bele is illesz a szerepbe, nagyon originál lesz, úgy tudom. Persze, de viszont, bocsi, viszont itt abba a hibába lehet belesni, hogy valakit beskatujáznak valamilyen. Igen, persze. És mondjuk ez se olyan jó, hogy mondjuk most hirtelen nem is tudok így példát mondani, hogy nagyon így be van skatujázva. De Mondjuk Cillian Murphy, ő a Peaky Blinders, szóval egy nagyot alakított, és nem olyan rég olvastam neki egy interjúját, hogy az utóbbi időben csak olyan szerepek érkeztek felé, ahol minden szinten, tehát dohányoznia kell, meg azt a macsót, a szigmát kell, hogy alakítsa, és ennek okán mondta, hogy ő már több olyan szerepet nem akar vállalni, ahol egy dohányoznia kell, kettő meg, hogy olyan szerepet kell, hogy alakítson, hogy ő a szigma férfi, az a nagyon komoly, és neki ebből elege lett. Jó, de itt belejön az is, hogy mi a kereslet, illetve mi a kínálat, értitek? Tehát, hogyha azt keresik, akkor az van. Ez már megint belemegyünk a közéletbe egy kicsikét, de hát tehát ez is benne van az egész, úgymond iparban. Persze, még szerintem azért egy színésznek sokkal könnyebb eljátszani tehát magához illő szerepet mondjuk rá, Igen. mint mondjuk egy olyan szerepet, ami teljesen távol áll tőle. Persze. Tehát sokkal komolyabb munka szerintem, és nyilván, hogy a hollywoodi színészek, ha már itt vagyunk, akkor ők azt megtették, hogy válogatnak. Nem már nekem minden szerep. Igen, én is amúgy ezt akartam mondani, hogy mondjuk Cillian Murphy is azért, tehát nem kell félteni őt sem, mert ő is szerintem abban a szerepérában van, hogy megteheti azt, hogy jó, most ezt elvállalom, ezt nem vállalom. Nyilván vannak olyan szerepek neki is, amit ráerőltetnek, hogy igen, ezt el kell játszanod, mert erre te vagy a legalkalmasabb személy, stb., de hogy így alapjáraton válogathat. Mert ugye a legutolsó filmje, tehát Oscar-díjat kapott, és ő is Oscar-ra lett jelölve, illetve nem is kapta. És mit gondoltok arról, hogy régebben nagyon trendi volt az, hogyha valaki nem tudott áttörni úgymond a színész karrierájában, akkor először felcsapott pornó színésznek. Szilveszter Stallone csinálta. Így van egy pár. Vagyis hát először csinálta azt. Van egy pár, igen. Így van. Hát figyelhet valamiben be kell durrani. Igen, de hogy is mondjam, Stallone-nál is úgymond ez egy ilyen tipikus, ha már Stallone, akkor ez egy ilyen Rocky karrier, hogy így úgy kezdi az alján, és aztán halad felfelé. Na most aztán ugye nyilván a Rocky is azért eljutott olyan szintekre, hogy már valami hihetetlen, még manapság is még mindig menő ugye a Rocky. 70 része már neki. Hát rengeteg része van, még mint hogy a Vámpír naplóknak is ugyanúgy a Rocky-nak is született ilyen spin-off filmjei, nem sorozatja, filmjei az Apollo, vagy nem, Creed a címe, igen. Annak is van 3 része, vagy 2. Igen. 3. Jó. Egyébként mi alapján szoktatok választani a filmet, meg sorozatot? Fanni? Hát ez nehéz. Én meg szoktam nézni így az előzeteseket, meg így barátaim szoktak ajánlani egyébként. Most abban nem is tudom megmondani. Barátaim szokták, hogy én láttad ezt a filmet, vagy ezt a sorozatot, nézd meg, jó. És akkor így belenézegetek, tetszik, akkor tovább nézem, vagy nem tetszik, akkor kikapcsolom. Hogy így nem szoktam így nagyon utána nézni, most melyik. Most kijön egy új film, és mondjuk láttam már az előzetesét, és mondjuk megtetszett, akkor meg szoktam nézni, viszont volt már, hogy az előzetes sokkal jobb. Jó volt a vágó? Igen, jó volt a vágó. Egyébként vannak precedensek, hát nem is tudom most melyik film, amit hirtelen eszembe, de nekem is volt egy olyan, hogy az előzetes az nagyon jó volt. Napóleon. Brutál volt. Mindjárt mondok arról is valamit. Brutál volt egyébként, és az egész film, hát nyilván, hogy jó volt amúgy, de minden fontosabb szegmense, vagy a momentum benne volt az előzetesben. Egyébként áttérve a Napóleonra, te azt egyébként néztétek? Én Én nem néztem. Én sem néztem. Jó, nekem tetszett, de szerintem pont, hogy a Napóleon élete az inkább egy sorozatban fért volna bele. Igen, egy minisorozatban például. Így van, mert ugye az egy elég komplikált élet volt, meg ugye tele események, és akkor belesűrítették 2,5 órába talán. 3. Nem tudom, én azért volt hiányérzetem elég sok, de egyébként mind a színészi játék, mind az egész látványvilág szerintem jó volt, de nem tudom, inkább sorozatban kellett volna ezt megcsinálni, de nyilván. Én eléggé kritikus vagyok, nem voltam ennyire kritikus, de mivel volt egy nagyon jó szobatársam, aki filmőrült, meg sorozatőrült, azt mondta, Viktor, nem nézzünk meg olyan filmet, ami IMDb-n nem éri el a 7-es osztályzatot legalább. Mondom, oké. És akkor én mindig úgy szelektálok, hogy először megnézem az előzetest, utána átnézek IMDb-re, és akkor utána nézem. Akkor nálad a filmnézés az egy külön procedúra. Hát nyilván.
Hát azért van popcorn, meg nem tudom én, kóla mellette mindig. Tehát megnézed az előzetest, meg IMDb megnézed, hogy milyen az értékelése, addigra el is vagy a popcorn, meg a kóla. Így van, vagy meglepve alszok közben, de ez is szokásra megyünk. Kommenteket szoktál olvasni? Kommenteket. Igen. Mármint a kritikusokból. Persze, nyilván. Alap. Amúgy ez a... Mondjuk azt utána. Tehát, hogy én mondjuk a film után szoktam megnézni, hogy milyen kritikákat kapott, mert mondjuk volt benne, hogy előtte egy alós, hogy leszpoilozték az egészet, úgyhogy az mondjuk nem volt előnyös. De mondjuk, amikor online filmeken szoktak keresgélni filmeket, mit nézek, mégis találtam nagyon jót, mint a megragadtam a figyelmemet, akkor általában elolvasom a hozzászólásokat. És ha mit tudom én most 7-ből 5 rossz, akkor nem nézem meg a filmet. De a kommenteknél is kell szelektálni, hogy most azt írta, hogy jól, nagyon szar volt. Jó, nyilván, persze, ilyeneket nem De szoktam. amúgy nekem az alapvető feltételezésem, hogy általában az olyan emberek kommentelnek, tehát ez így mindenhova, nem csak filmek alá, akik rossz májúak és mondjuk negatívat akarnak, vagy azok a tipikus emberek, akik ilyen mániákusan imádnak egy filmet, vagy tök mindegy, hogy mit csinál. Tehát az a két véglet van, hogy vagy akik nagyon utálják, vagy akik nagyon szeretik, általában azok kommentelnek. Én ritkán látok olyan építő jellegű kommenteket bármi alatt is, mondjuk az film, vagy sorozat, vagy tudom is én, legyen akármi, ami tényleg olyan építő jellegű, és akkor azt mondom, hogy hú, ez egy jó komment. Persze azért, mert komfortzónájukban szeretnek ellenni, és nem a világ felé úgymond, tehát nem akarnak semmi újat befogadni egyébként. Általában ilyenek a 30 pluszos korosztályok. Egyébként van olyan sorozat vagy film, amit bár nem nézhetek volna meg? Bár nem néztem Így volna van, meg. mert annyira rossz volt, tehát annyira ilyen. A kritikán aluli volt, hogy csak ilyen időpazarlás. Ja, hogy annyira rossz volt, Annyira hogy rossz. megmaradt az elmébe. Aha. Tudnám, hogy mindegyik film jó. Volt. Én szeretem a Titanicot egyébként, és csináltak a másik hajóról is egyet. A Britannic. A Britannic. Igen. Na hát az annyira rossz volt. Ez egy példa például. Vagy... Nem tudom, hogy a Titanic az elég jó film egyébként. A Titanic igen, de Igen, a szerintem nagyon Britannic jó. az... Sokan pocskondiázták, hogy hú, milyen romantikus meg nyáros, szerintem lehet, hogy az is van benne, ugye, hát nyilván, hogy van, de szerintem az tök jó. Tehát az egész film nagyon meg lehet csinálni. Ott marad a lenyomat, a kézenyomat az autóban. Hát igen, az a legjobb jelenet. Azért néztem meg. Többször Csak is. azért. Többször is. És Panni, neked van olyan film vagy sorozat, amit... Amit inkább ne néztem volna Igen. Ezen gondolkozok, és nem tudom, nem emlékszem, mert igazából így már sokszor arra sem emlékszem, hogy mit néztem meg, tehát hogy ez is sokszor így velem megtörténik. Amúgy én is egyébként ilyen vagyok, hogy ilyen aranyhal memóriával rendelkezek, hogy így mondanak barátaim sorozatot, meg filmet, és így mondom, jó hangzik, megnézem, és így tudod, így elkezdem nézni, és rájövök az első 20 percben, hogy én ezt már láttam. Hát tudod, még ami a más, mondjuk nekem nagyon rossz az ilyen névmemóriám, és így, mikor mondanak így egy filmcímet, vagy valami, tehát hogy így fogalmam sincs, aztán elkezdik mesélni, hogy miről szól, tudom. Igen. Igen, mert ezek a filmcímek is olyanok, hogy van angol fordításban, van magyar fordításban, akkor van, amikor a magyar fordítás is van, tehát két különböző magyar fordítása van a filmcímnek, és akkor mondjuk az nem ugyanaz, mint például most, hogy régen ugye az X-Menből volt a farkas, az most már rozsomák lett, úgyhogy most így hirtelen ez jutott így eszembe, nem tudom. Igen, nem tudom, hogy mennyire vagytok képbe így a képregényfilmekkel. Persze, most az uralja az egész világot, és az uralta. Szeretitek amúgy az ilyen Marvel vagy DC filmeket? Azt sem tudod. Nem. Én nem igazán. Én Nem csak... azt mondom, hogy nem láttam, de nem. Én annyira nem szeretem. Én sem. És miért nem? Nem tudom. Én inkább szeretem a valós dolgokat. Az életrajzi, biográfiai... Lehet vígjáték is, csak ne legyen annyira szitkom, hogy így akarattal nevetek. Mert nekem az kicsit túlzás. Jaj, tehát hogyha akarok nevetni, akkor nevetek rajta. Meg lehet, hogy ami nekem vicces vagy humoros, az meg lehet benni nekem. De amúgy most mondd, hogy csinálom a kutatásomat így az egyetem alatt, és olvastam a szakirodalomban egy olyat, hogy az Z-generációnak egyébként egyedi humora van a többi generációtól eltérően, és engem ez nagyon megdöbbentett, hogy tehát sem az alfa generációsoknak, sem az Y generációsoknak nem olyan a humora, mint a Z-generációsoknak, és ez tudományosan amúgy alá van támasztva, képzeljük. Hát nem tudom én ezeket a generációkat, de az biztos, hogy tegnap néztünk
egy sorozatot. Júj. Hát, na ez egy rossz sorozat, Nagyon, nézzétek meg. Nagyon rossz. Valamilyen Javier volt a címe, nem tudom én, de ez egy rajzfilm sorozat, de annyira szitcomnak indul szerintem, de akkora nagy baromságok vannak benne, hogy 11 percig tartott. Hát szerintem a Panna nézett rám 11 percig, hogy én vagy elalszok, vagy nem tudom, vagy felbelőve magad, mert annyira... Ez szenvedés volt, szenvedés. Negatív reklám is reklám. Kösz. Ja igen, szóval azt ne nézzétek meg. Egyébként nézte valaki a Két pasi még egy kicsit. Micsoda? Két pasi még egy kicsi. Ez is egy szitcom, tehát hogy... Na, érted. Várj, ez melyik? A Charlie Sheen. Charlie Sheen. Nincs meg? Csak azért néztem, mert a szobatársam nézte, és akkor hallottam, még akartam aludni. De nem tetszett amúgy a sorozat? Nem vagyok annyira fanja a szitcomnak, de amúgy elmegy. Hát én amúgy kétszer néztem meg a 6. évadig, mert utána ugye lecserélik Charlie Sheen-t. Én folyamatosan rögtem rajta. Igaz, hogy vannak ilyen nőgyalázások benne, már nem úgy, hogy ilyen durva, de azért eléggé sértők, amiket szerintem mostában nem nagyon... Degradálják benne a nőket azért. Hogy? Degradálják benne az ilyen nőket. Hát de jó, de nem úgy. Hát akkor azért nem néztem most. Az egyik egy poén formájában nem volt az annyira durva. Jó, nyilván, tehát hogy nem nincs sértésnek szánva a poén benne, de hogy azért na. Tehát... Egyébként volt olyan film, amelyik megváltoztatta az elveiteket mondjuk, ami nagy hatással volt rátok? Igen. Tehát átváltoztatta a gondolataitokat? Volt. Tudjátok melyik? Szerintem egyébként ez egy színdarabnak indult, de megfilmesítették, ez a Sunset Limited. Nem tudom, tudjátok ezt? Igen, én hallottam róla. Két szereplő játszik, két nagyon híres színész, és most nem fog eszembe jutni, mondtam, hogy a nevekkel problémám van. És ott igazából arról szól az egész, csak így röviden, hogy elmondjam. Az egyik színész az hisz Istenben, a másik pedig nem. És akkor és az egész film alatt igazából erről van a Jézusom. Még egyszer elkezdem, jó? Szóval, hogy tehát a két színész, az egyik hisz Istenben, a másik pedig nem hisz Istenben, és akkor az egész film arról szól, hogy igazából nem meggyőzni akarják egymást, hanem az egyik színész öngyilkos akar lenni nyilván, aki ugye nem hisz Istenbe, és akkor a másik pedig így a valláson keresztül próbálja visszahúzni is. Az egész nem tudom bassza meg. Dialektikus az egész. Hát igen. Ezt most amúgy vágjátok ki. Amúgy elkáromkodtam magam. Nem baj. Hili-hali-hali! Hát ez élethű. Így van. Bloopers! Ezek a 10-es. Remélem, hogy nem, de tényleg amúgy egy nagyon jó film. Én ezt amúgy felírom. Mi a címe neki? Sunset Limited. És tényleg nagyon jó érveket mond, aki nem hisz, meg aki hisz, az is. És így a végére így neked kell eldönteni, hogy most akkor wow. Tehát akkor neked az ilyen kategóriák jönnek be, az ilyen... Ez is, de én szeretem az ilyen romantikus vígjátékokat. Hát jó, hogy szereted. Igen, hát igen, nő létezve az ilyen csöpögős, nyálos sztorikat is szeretem. És a horrort? Nem. Nem szereted? Nem. Hát én azt szeretem, de egyedül nem merem megnézni egyáltalán. Este, pedig akkor a legjobb, hogy egyedül este, de nem merem megnézni. Pedig úgy szeretem, hogy nem igaz. Egyébként nem tudom, néztétek-e a 7. című filmet? Nem. The Seventh? Seven. Igen. Te nézted? De várjál, az... Igen, de az egy nehéz film. Az egy nehéz film. Meg az brutális. De várjál, az a film az Nolan, ugye? Ő Nolan, Christopher Nolan rendezte? Hát fiam, megbírom nézni most neked, ez hirtelen nem tudom. Lehetséges egyébként, hogy ő rendezte, nem tudom. Én egy kicsit úgy érzem, ha Viktort kiadtuk ebből a kérdésből, és Viktor, neked van olyan film, ami megváltoztatta a gondolkodásodat? Semmi nem bírja megváltoztatni. Nem. Így van. Igaz is. Figyelj, hogyha már ilyen nagy változásokról beszélünk, én nem a köthető színjátszáshoz is egyébként, végül még kiderül, hogy hazudtam. Nem tudok színjátszani, vagy ilyes valami, nem. Tehát azt kell tudni még rólam, hogy én csárkész vagyok, és csárkész az élménypedagógia az pedig keretmesék és gyakorlat. Voltam egy vezetőképző táborban 13 évesen, ahol a Pál utcai fiúkat dolgozták fel, az volt a keretmese,
és arra van kihúzva az egész, hogy ugye mi kapunk egy csoportot, akit vezetni kell, és akkor nem kell őket ott hagyni, meg stb. És akkor úgymond mi vagyunk igazából nemecsekék. Na, utána voltam egy pár vezetőképző táborban, képzeljétek el, hogy... Reméljük, hogy a táborban te nem kaptál tüdőgyulladást. Nem én voltam az. Például van egy olyan tábor, hogy a 48-49-es szabadságharcos forradalmat dolgozzuk fel, ahol annyira belejegyük magunkat a keretmesébe, a színjátszásba, hogy például, illetve el is várjuk a fiataloktól, hogy ők is belejegyék magukat, hogyha látnak például egy olyan személyt, aki fehér ingben vagy kék ingben sétál, azt tudják, hogy osztrák, és őt el kell, hogy fogják, érted? De bármikor, nap 24 órájával. Tehát, hogy bele tudom élni én is magamat, kivéve, hogy nem csak fű és fot tudok lenni egyébként, de... Te mondtad az elején még. De annyira nem szeretem, tehát hogy annyira nem szeretem. Nincs olyan, ez változtatta meg igazából az életemet, szerintem, a felfogásomat is, illetve szerintem itt sok olyan készséget, illetve képességet kaptam, vagy tanultam, ami meghatározott most is, illetve meghatározott mindig is majd. Tiszteletet tanultam, bla bla bla, most ne soroljam itten, cizelláljuk a dolgot. Film, nem, annyira nem. És akkor ennek okán mennyire tartod magadat exhibicionistának? Mert ugye nyilván fiatalokkal is foglalkoztál, ott is ki kell állni, de viszont a színjátszásban meg inkább a biodíszletnek a szerepét töltötted be. Tudod, sok ilyen úgymond szerepekbe kipróbáltam már magamat, és nyilván az a jó, hogyha mindig minden kipróbál. Nyilván, ha van rá lehetőség, nem kell túl gondolni, illetve piszkos fantáziát belevinni ebbe a mondatomba, köszönöm szépen, tanárnő is. de én rájöttem arra, hogy én miben vagyok jó, és miben nem vagyok jó. Azt hiszem, ezt éppen Pannának mondtam, mikor mentünk vissza a boltba, vagy ilyesmi, nem tudom, hogy... Ja igen, akkor. Igen. Hogy például apukám villanyszerelő, és tudom én bekötni a körtét, meg stb., de hogy én ezzel foglalkozzak, vagy ilyesmi, nem, akkor inkább azt mondom, hogy fater, gyere, csináld meg ezt, érted? De amihez pedig értek, ahhoz értek. Ez a kommentem egyébként, tehát hogy... Egyébként az érdekelne, hogy arra voltam mindig kíváncsi, hogy mitől lesz érdekes egy film? Mitől lesz jó egy film, és mitől sikeres egy film? Szerintetek nyilván. Nekem, hogyha leköti már alapjáraton a figyelmemet, illetve hogyha kapcsolódik hozzá egy szép látványvilág, akkor nekem az meg van véve. Egy szép színésznő. Nem, az szép színész is, no homo. de mondom, hogy... Neked már mindegy, tudod. Mondom, hogy kritikus vagyok, ember. Ugye ezért ezek a török szappanoperák is nagyon viszik a párnak, mindig olyan szép színészek vannak, meg szép színészek. Persze, hogy... Ott olyan, de ott arra tényleg úgy figyelnek, hogy olyan gyönyörű színészeket és színésznőket válogatnak, mert a csúnyát nem látsz, de tényleg. Ezt tudom, hogy anyukám mindig nézi ezeket, hát ami a TV2, meg Szultán! Igen, a Szulejmán, a Fatma Gül, meg ezeket is tudom, párszor belenéztem én is egy-két részbe. Tessék rödöm, köszönöm szépen. Hát nyilván szappanopera, tehát hogy most nem kell itt sokat mesélni erről, de hogy ott törökök erre tényleg figyelnek. Amúgy igen, de azért valójában vannak az indiai sorozatok, Júj! amik nagyon brutálisak. Tehát ott egy jelenet, egy verekedés, az olyan, mint a Dragon Ball Z. Igen. Ilyen 10 részen keresztül történik, és mind lassítva. Én de úgy még soha nem néztem ilyen indiai sorozatot. Hát nem. Nem hagytam ki semmit? Indiai lehet mondani. Hát én belenéztem, de nincs annak értelme amúgy, de tényleg azok csak az öreg asszonyok nézik, meg teljesen nyilvános az életük, meg a napjuk, de tényleg én nem látom annak értelme. Na mindegy. És tényleg akkor szerintetek, mitől lesz egy sikeres mondjuk egy film? Panni? Tehát inkább így kérdezem, hogy Marvel filmek miért lettek sikeresek? Szerintem hogy ez képregényekből indult. Jó. Tehát valamilyen formában már úgymond bele van ivódva a társadalomba. Érted? Nem tudom, például apád olvasta a képregényeket, jaj de jó volt, mit tudom én, és akkor jaj, fiamnak már úgy indítom iskolába, hogy veszek egy pókemberes, nem tudom én, táskát, érted? És akkor ott van előtted a pókember, ez már marketing egyébként. Érted? És akkor jaj, hát nézzük meg a filmet, tehát nem lehet már olyan rossz, érted? A lehetséges, meg én mondjuk, szerintem az ember az mindig szeret fantáziálni, meg mindig szeret álomvilágba élni. De mindig szeret elképzelni olyan nem létező dolgokat, amik egyébként
már ilyen transzcendens dolgok, érted? És akkor most, hogy eljutott a technológia odáig, hogy ezek képesek így megvalósítani ezeket a dolgokat. Igen. Lehet, hogy elvették azokat, de érdekes amúgy, hogy mennyire, mondjuk a Marvel filmek mennyire tarolnak amúgy, tehát ilyen 2 milliárd dolláros bevételek vannak a premiereken, meg ilyenek. Szerintem nagyon brutális amúgy. Értem, de ez megint az, hogy mi a kereslet, mi a kínálat. Hát igen, ez most a kereslet nyilván. De szerintem annyira nem, mert az utóbbi időben az ilyen Marvel filmeknek is úgymond egy ilyen hajnala van, tehát azért leáldozóban vannak, azért volt itt az utóbbi időben egy pár film, mondjuk az Eternals ugye sokkal nagyobb bevételre számítottak, mint amit mondjuk a film hozott valójában. Hát én annyit mondanék még hozzá, hogy van egy például, most megint a Gyűrűk Urára térek vissza, hogy volt ugye az alapvető triológia 2001, 2002, meg 2003, ha jól tudom, és akkor arra még ráhúzták az egészet, hogy na akkor hogy indult az egész? Igen, a Hobbittal. Ez ugyanolyan, mint a Halálos Iramban, jó, hogy említetted, érted? Tehát, hogy van egy 2-3 úgymond eredeti része, ami mit tudom én, még a színészek is fiatalok betörtek úgymond az iparba, jó volt, durrant, nem tudom én, és akkor na, akkor csináljunk egy space, és akkor nem tudom én, az egész például a Halálos Iramban az már nem is az autókról szól, az már akció. Az már robban, nem tudom én, stb. Az már nem érdemes. Blockbuster, ennyi. Ennyi. CGI effekt. Igen, azon, tehát itt a végén itt már nem tudom, már volt itt rakéta eltérítés, vagy nem is rakéta, hanem minden torpedó eltérítés volt benne, kézzel, meg voltak már a világűrbe kocsival, meg azért olyan dolgok vannak benne, hogy atya úristen. Szerintem egy film akkor jó igazán, hogyha tudsz vele valamilyen szintén azonosulni. Tehát én is mondjuk szeretem az ilyen romantikus vígjátékokat, annak okán, mert az én romantikus életem az egyszerre vígjáték is, és ilyen kis érzelmes is. Igen, kb. De úgy ezeket tudok azonosulni. Viszont egyébként nem muszáj, hogy azonosulni, de hogy én imádom a Bud Spencer filmeket. Tehát, hogy most tudom, hogy ez kicsit furcsán hangzik így lány létemre, de én tényleg ezek nincs 2 4 nélkül kincs, ami nincs, tehát hogy ezeket imádom, és mondjuk, tehát nyilván a Bud Spencerre nem tudok azonosulni, tehát hogy most érted. Én tudok azonosulni, mert néha én is szeretném annyira erősen pofon vágni az embereket, mint ahogy a Bud Spencer vagy a Terence Hill csinálja, tudod, hogy így csípőből is így dur egy pofon. Tehát ez azért... Nem tudom, én nekem az azonosulás ez így megvan benne. Ajánlom a pankrációt. Nem, köszönöm. Ja, de mondjuk a Bud Spencer filmek azok jók. Igen. Bár most már nem hiszem, hogy 20 év azokat. Hát csak gyerekként, de hát nyilván azok meghatározták ott az élményemet, meg az emlékeimet. De egyébként úgy vettem észre, hogy a színészi játék az kezd úgy alábbhagyni, tehát inkább mint egy függelék jelenik meg. Pont, hogy ezeknek a cégiknek a keretében. Tehát nem is lenne már fontos annyira a színészet, inkább csak a látvány. Hát igen. Igen. Neked nyilván tényleg egy olyan társadalomban élünk, ahol így a fogyasztás, tehát hogy egyszerűen már ilyen sorozatgyártás, amely az egész, mert az egyik film után jön ki a másik is, tehát nem azon, hogy wow, mekkora, hanem csak így dobálják ki a piacra a filmeket, és így nem mindegyik olyan nagy valami. Pontos, hogy semmi értelme egyébként, de mégis eladható. Igen. És mégis rengeteg bevétel van. De mondom, ott a színészi játéknak semmi értelme nincsen, mert tehát ott mindegy ilyen harmadrendű, másodrendű. Jó, akkor legyen inkább másodrendű, harmadrendű ne legyen mégis, de legyen másodrendű, de tényleg mintha elveszne az egésznek az affinitás. Így van, még az affinitás. Igen, mondjuk szerintem pont ilyen a Star Wars. Tehát, hogy azért régen a Star Wars filmek azok jók voltak, az utolsó 2-3 rész ez ilyen ne is haragudjatok, de az én szervezetem, meg az én szellemiségem ezt nem képes befogadni. Tehát ezek az új részek, hogy nem is tudom, Palpatine már visszatér, meg ilyen dolgok vannak benne. Tehát még az egész sztori annak az alapja, meg ahogy felépítették, nekem nem jön be, és szerintem nagyon sok Star Wars rajongó velem ezzel egyetért, mert mondjuk én régen nem nagyon szerettem ezt a franchise-t, mint olyan, és valahogy úgy érzem, hogy ez is már amúgy kikopott. Eszembe jut egyébként, hogy mi a kedvenc sorozatom. Régebben egyébként úgy volt, hogy ugye az RTS 1-en annó... RTS 1? Igen.
ment ugye a híradó, és utána volt egy sorozat. Tudom, hogy valami fél 8-tól volt egy híradó, és utána volt egy sorozat, és akkor nem tudom, én mindenki nézte nyilván a híradót, mert hát na. És akkor utána ott maradtunk, és akkor néztük ugye a sorozatot, és a legkedvencebb sorozatom az a Stizsu Dollari, ami Azt a... ja, egyébként egy híres szerb színész játszik benne, nem tudom, hogy hívják. A lényeg az volt, hogy hazajött a Deda. Hazajött a Deda Amerikából. Na? És elméletileg van neki egy olyan betegsége, hogy bele fog halni a szegény. És nyilván, hogy akkora örökségre van, hogy tudjátok, összeszedte magát pénzzel, nem tudom én. És akkor visszajött, és akkor hát kire hagyja az örökséget, stb. És akkor nyilván itt elkezdenek udvarolni neki, meg nem tudom én, a fialány, nem tudom én, az anyós, apó, stb. És a végén az a spin-off az egészbe, hogy az öreg igazából csak le akartak tesztelni a családját, hogy ki szereti igazából, de nincs is semmilyen zsevarettája. Jó. Életem nem néztem ezt a sorozatot. De most már ezek után úgy kíváncsi vagyok rá. Jaj. Amúgy én régen néztem a Szomszédokat, nem tudom, néztétek-e valamikor? Szomszédok? Nem. Senki? Amúgy még én is, Barátok közt előtt még volt. amúgy a mamáikkal néztem a néztek szomszédokat. A jobban rosszban néztem. Jó, azt is néztem, amikor az egész város zombivá vált, ugye? Valami vírusféleség vagy valami, volt egy jó pár rész egyébként. Az nem a jóban rosszban. Most már itt tartunk a tévéműsorot, nem? Dehogy nem. A jóban rosszban. Az Így nem van, a... volt, jó, nem zombik, hanem nyilván elkapott a város valami, és eltelt a város valami Covid érted, és minden. De az nem az. Én nem Hát A melyik TV2 ment a jóban rosszban, hasonló sorozat, mint a barátok közt. Nem, dehogy nem. Hát most megmutatom nektek. Nem az. Figyeljétek meg. Tudja, Dehogy hogy nem Én az. néztem, komolyan mondom. Jó, nem zombik voltak nyilván, de eltelt valami vírus a városban. Nem emlékszek. Biztos, hogy ilyenre. volt ilyen 100%. Lehet. Fiatalkorodban akkor próbáltad elhiszem meg az alkoholt? Vagy mit? Nem, de tényleg amúgy volt ilyen. Biztos vagyok benne, hogy volt. Na mindegy, nem. Na mindegy, de igazából azt is néztem, így van. Azt is, meg a barátok között. Zombi lett az egész Jó, város. de nyilván nem voltak. A barátok közben még mindenki a végén vámpír lett. Kis tini voltam, Visszatérjük a vámpírokra. néztem a Power Rangers néztem, gyerek. Én azt mindenki néz. Disney Pluson. Igen. Disney Plus-on, igen. Igen. Jaj, a Disney Plus, hát a Hannah Montana, imádtam. Meg Go, go, a Power H2O, egy kis cseppeli. A Hallod, én is imádtam. Ezt nem tudom mondani. Gyerekkoromban ezen nőttem fel. Imádtam. És Panni, neked melyik a kedvenc sorozatod? Kedvenc sorozatot nem tudok mondani, sok sorozatot néztem már. Hát mindig az aktuális, tehát amit nézek. Most pont az Így jártam anyátokkal nézem, és most pont az a kedvencem. De mondjuk előtte a Netflixen ment ez a You című sorozat, vagy magyar fordítva Te. Hát az kicsit ilyen pszichotriller, nem is tudom megmondani milyen műfaj, de egyébként az tetszett, és mondtam, hogy már csak azért fogom végignézni ezt a sorozatot, hogy mi lesz a főszereplőnek a sorsa. Tehát, hogy megölik, vagy ő feladja magát, vagy öngyilkos lesz, vagy tehát, hogy nagyon érdekes. Ebből most olvastam egy cikket, hogy lehet, hogy nem is lesz folytatása. Úgyhogy... Hány évada van neki? 4, azt hiszem, hogy Én csak az elsőt néztem, másokat elkezdtem, de az nekem teljesen olyan második évad, hát ilyen klisésnek tűnt az egész. Hát egy kicsit. És abba hagytam, az első nagyon brutális volt amúgy. Igen. A csávot... Nézd tovább. Nézzem brutál. tovább? Ja, szerintem igen. Bár ez az utolsó évad, ami most kifeje, most nem tudom, ez az utolsója, mondták, hogy lesz új évad, de nem tudom. De hogy ez egy kicsit már ilyen... Nekem van egy kérdésem egyébként. Van-e olyan film, azt hiszem veled beszéltünk éppen, mikor múltkor kávéztunk, hogy van-e olyan film, inkább film, nem sorozat, amit nem tudtatok végignézni? Vagy annyira, nem tudom én, meghatódtatok, vagy annyira nyomott volt a hangulat, vagy stb. Én 16 éves koromban néztem a Passiót. Júj. Mel Gibson rendezte, én sírtam azon. Én akkor nem bírtam végignézni. Az akkora trauma volt, annyi vér, olyan kínzások, ezt nézte a filmet? Én néztem a Passiót. Annyi vér és olyan kínzásokon esett át az ember, hogy az valami brutális volt amúgy. És azt nem mertem végignézni. Egyszer utána még néztem, de azóta nem. És akkor ordibálta, hogy szabadság, mint a Braveheartban. Igen, tényleg! Igen! Junior is nagyon jó film. Jó.
Igen, Hát de jó, ez történelmi az életrajz. így van. Vagy nem életrajz, csak történelmi film. És igen, mondjuk rá az a Passió film, az traumát okozott, mert azóta egyszer néztem meg, azért hogy végignézzem, utána soha többet, tehát nem fogom még nézni ezt a filmet. Még egyszer biztos, hogy nem. Tehát mondom, olyan kínzások vannak, hogy az ember, hát ez halálra lett verve van. nagyon brutális, úgyhogy ez az egyetlen film, ami tényleg azt mondom, hogy nagyon brutális. Néztem még horrorfilmeket, voltak durvák, de mondom, ez valami eszméletlen volt. Én a Schindler listáját nem tudtam végignézni, azt hiszem 3,5 órás film, tehát egy kétszer-háromszor nem muszáj volt egy 5 perc, hogy elszívjak egy cigarettát, hogy kicsit lenyugodjon a szervezetem igazából, hogy holokauszt, meg minden, ami történt ott. De az Hát nem, mondjuk nekem az a film nagyon tetszett amúgy, de nem, persze. De majd úgy értem, hogy mint film, de amúgy mit tudom én, a nagy nyomot nem hagyott bennem, úgy értem, hogy nem rendültem meg érzelmileg, érted? nem rengött meg a bugyikát. Nem, sajnos nem érted. És neked, Benni? Hú, hát most mindenki ilyen Passió, meg Schindler listája után, hát mit mondjak, amúgy én nekem Mici Mackó? Nem, Mici Mackó. Amúgy tudtátok, hogy a Mici Mackó lány? Én amúgy azért nagyon kiakadtam. Én tudtam. Tanultam magyar irodalmat. A Mici Mackó lány, tehát ez hihetetlen. De visszatérve amúgy a filmhez, nekem 2021-ben véget ért egy nagyon hosszú kapcsolatom, és azóta nem vagyok képes végignézni a Miután filmeket. Annól láttam őket, és amikor most megnézem a Miután filmeket, tehát akár melyik részét, egyszerűen könyvbe lábad a szemem, elfog belül egy ilyen nagyon rossz érzés, és ugye az volt annól így még a kedvenc ilyen együtt filmnézős filmek, tudod, mikor bekuckóztak, és akkor mit tudom én, nézzünk valamit, nyilván a lány kedvére teszek, és akkor ilyen romantikus filmet nézünk, és azóta nem bírom azokat a filmeket végignézni, mert nem tudom, előjön bennem egy ilyen rossz érzés. Nem, ha megnézzük együtt. Köszi. Itt azt gondolom horror volt, nem? Nem, az ilyen romantikus. Még igazából végjátékok se lehet mondani, mert amúgy elég komoly sztoria van, szerintem bár is. Úgyhogy az egyben romantikus film. Amúgy én szeretem a romantikus filmeket, egyet-kettőt. Köszönjük. Szeretnénk a lapjai. Jaj, hát igen. az epic, hát az epic. Az egy nagyon film. Ha még a Szenvedélyek viharában, azt néztétek? Nem. A Brad Pitt játszotta főszerepet. Hát nyilván egyébként az a kettő nagyon jó film. Szerelmünk lapját megnéztem kétszer is. Meg voltam vele elégedő teljesen. El is olvastad? Hát azért annyira nem, de mondjuk rá, mint film nekem ez teljesen jó volt. De mondjuk ez is érdekes, amikor így látsz egy filmet, és megnézed, hogy ki játszik benne, és tényleg ott van egy híres név, az mindjárt egy kicsit jobban imponál, hogy most akkor megnézed. Így van, de valamikor nagy csalódást tud okozni, jó színészek vannak benne, és a rendezés gondolom, hogy az, valami annyira pocsi, tehát a narratíva, meg az egész cselekmény annyira rossz, hogy tényleg az egyik nagy Hát én mondjuk így jártam ezzel mi volt a címe? Az a Beugró a paradicsomban, nem tudom, ez most nemrég jött ki, 1-2 éve. És hogy Julia Roberts meg ki is volt a férfi szereplő, most nem jut eszembe. Na mindegy, de úgy jöttem, hogy ezek ilyen híres színészek, jó, hogy ilyen vígjáték volt a film, de tehát, hogy az is. Na az volt az a film, amit mondtam, hogy jó volt az előzetes, de a film az nem. És szerintetek van olyan film, ami alul értékelt? Vagy sorozat, teljesen mindegy. Ami tök jó. Ja, és hogy így a sorozat alapjaiba gondolom, hogy színészileg, történetileg tök jó, viszont kevés emberhez jutott el, vagy nem kapott olyan nagy, nem kapott olyan nagy hype-ot. Mondjuk én nekem szerintem van egy olyan sorozat, a Tell Me a Story, tehát magyarul mondj egy mesét. Amúgy az egy nagyon érdekes sorozat, mert egy történet van úgy fölépítve, hogy valamilyen gyerekmese alapján. Tehát az első évad az konkrétan arról szól, hogy van benne 3 kismalac, a farkas, és igazából meg a vadász. Piroska és a farkas? Igen, Piroska és a farkas, azt akartam mondani. Na mindegy, tehát a lényege az, hogy 3-an kirabolnak egy bankot, és ott van egy pár, és a férfinak ugye megölik a nejét, és a férfi tulajdonképpen vadász lesz, de előtte meg egy ilyen teljesen átlagos polgár is, ugye a nő halálán annyira
annyira felnyomja az agyát, hogy igazából vadász lesz, és elkezd úgymond a izékre, tehát az emberekre vadászni arra a 3 banklapról, és így elkezd őket követni, hogy ki mivel vásárolt, hogy bankkártyával vásárolt, és ilyen végén ilyen tök álmafutó lesz. Ez sorozat. Most amúgy nagyon jó sorozat, a második évad az a szépség és a szörnyetek köré van meg felépítve. Ilyen thriller, dráma, de amúgy szerintem ezt érdemes megnézni, és nagyon sokan nem hallottak róla. Szerintem van egy ilyen sorozat, nem is sorozat ez igazából, az egy világ, ez ugyanolyan világ, mint a Gyűrűk ura, vagy mint a Star Wars. Dűne. Nem a Dűne, hanem a Halo. A Halo. Halo? Halo, igen. A játék alapján, ugye? Hát a játék alapján is úgy jött létre a játék, hogy már meg volt írva a könyv, stb. És kész volt az egész univerzum igazából, csak nem kapták annyira fel. Most kezdték el felkapni. Hál' Istennek Magyarországon is felvételezték a Halo sorozatnak a nem tudom, 1-2 részét. És van úgymond kapcsolatom is úgymond, akik veszik fel, az Ildinek, aki tartotta nálunk a bifós képzéseket, annak a férje éppen felvette a Halo sorozatot, és így, mikor eljött így képzésre, ugye egy nagy Halo fan vagyok, és eljön egy képzésre, és így írja, hogy így a pulcsán, hogy The Halo Crew, mondom, na nem áll. Ja, komolyan. És így mondtam, hogy na jó, mikor jön egy következő rész lesz, a következő, vagy stb. De aztán egy kicsikét így a második évadban már így elbonyolultak így a dolgok, kicsikét már ez is úgymond afelé húzott, hogy adják el, illetve úgymond a tömeget megmozgassák, de szerintem ebből még lehetne még többet kihozni, és szerintem alul van értékelve. Ja, hát ez szerintem már egy 20 éves vagy 30 éves sztori, és most kezdték még csak felkapni, úgymond. A játékot mondjuk én játszottam, de tényleg nem tudtam róla, hogy értem van sorozat. Ja. Ezt ugye múltkor mondtad, de hogy azelőtt én nem tudtam egyáltalán, sőt. Jó. Szóval akkor így lassan a műsorító végéhez közeledve, én nagyon szépen szeretném nektek megköszönni, hogy eljöttetek, és egy tartalmas beszélgetésen vagyunk túl. Hát mi köszönjük a lehetőséget. Ez volt a lényeg az egésznek, úgyhogy én nagyon köszönjük, hogy eljöttek közénk. Amúgy tegnap, amikor még ezt így utólag így csatolnám, akkor így azon gondolkodtam, hogy kit hogy fogok tudni felkonferálni, és így beszélgettük a Dusánnal, és így amúgy azt gondoltam így a poén kedvéért, hogy így a Pannit bemutatom teljes egészébe, és így a felkonfot csak így annyit mondok, ami a Viktort illeti, hogy Győri Viktor Vifó. Igen. Bőven elég sok is érted, hagyjuk. Ja. Hallgatóinknak akkor további jó filmezést, illetve sorozatozást, és jövő héten hozunk egy új témát, új emberekkel, de mi még maradunk, és köszönjük szépen a figyelmeteket. Sziasztok! Köszönjük szépen! Hili. Sziasztok! Egyetlen támogatónk a Memento kávéház, mely biztosította a finom kávét és a kényelmet. Köszönjük szépen a figyelmedet!